Rögtön megyünk szépen a Before the Bell rovatunkra. Van egy mágikus hang a parketten, amire minden színes öltönyös bróker feszülten figyel. Ha megszólal a csengő, jöhet a roham. Buy vagy sell, vétel vagy eladás. Persze minden attól függ, mi történik a csengő előtt. Before the Bell, a Millás reggeli amerikai piaci rovata, hogy tudjuk, melyik gombra nyomjunk, még mielőtt a Wall Street kinyit. Részvényosztály, vigyázz, becsengettek! És itt van velünk a vonalban Lakatos István, az Erste Befektetési ZRT USA Desk üzletkötője. Jó reggel, szia! Jó reggelt, sziasztok, boldog új évet boldog kívánok új évet. Nektek és a hallgatóknak is. Hát a Budapesti Értéktőzsdén láthattuk, hogy a közepes papírok közül az Alteónak nagyon remek éve volt, meg a Masterplastnak, az egyik a 131%-ot ment fölfelé a Alteó egy éven belül, a Masterplast meg 107%-ot, de ez a magyar tőzsde, biztos voltak felül meg alul teljesítők Amerikában is. Igen, igen, hát ugye az amerikai tőzsdén is óriási volatilitást tapasztalhattunk a 2021-es évben is. Azért is érdemes megnézni azokat a részvényeket mindig, hogy kik teljesítettek az adott évben a legjobban, mert bár sokan gondolják azt, hogy a nyerő stratégia megvenni az alul teljesítő olcsó részvényeket, ha historikusan nézzük, akkor sokkal nagyobb hozamot lehet elérni, és a piacot is meg lehet verni azzal a stratégiával, hogy a győztes papírokat vesszük meg, mert azok általában a következő évben is jól szoktak teljesíteni. Tehát ha egyéni részvényeket nézünk, akkor Amerikában egyértelműen a GameStop lett az első. Ugye több mint 800%-os pluszban zárta az évet. Mennyi? Hát több mint 800%-ot emelkedett. De ez a Reddites csorda miatt van? És... De igen, de ezt megcsinálta az évelején két hónap alatt, és azóta meg csorog lefele, tehát ugye még maga több is volt ennél, nem? Igen, igen, pontosan több 1000% volt a legaljától a legtetejéig, csak az évet zárta így, igen, január-februárban megcsinálta igazából a hozamot, és utána pedig szépen csorgott le, vagy inkább stagnált. Hát pont ezért nem is gondolom, hogy ő lenne az a győztes részvény, akit figyelni kell, de azért érdekességkép meg kell említeni. Hogyha azt nézzük, hogy mely szektorok teljesítettek a legjobban az S&P 500-on belül az amerikai tőzsdén, akkor ugye egyértelműen az olajszektor volt a győztes. Hát ez köszönhető egyrészt annak, hogy ugye a VTI olajnak az ára az 58%-ot emelkedett, és így már megérte ugye az amerikai kitermelőknek is elindítani a kitermelést. És hát ugye a kereslet is óriásit növekedett, mert már nem voltak az emberek annyira bezárva. Elindult ugye a nyitás a nagy koronavírus miatti bezártság után, és hát sokkal többet utaztak is az emberek. Itt a legjobban szereplő részvények azok a Devon Energy volt, aki 180%-ot emelkedett, de a Marathon Oil is 150%-os pluszban zárta az évet, illetve a Diamondback Energy 125%-ot emelkedett. Hát itt arra számítunk, hogy az olajnak az ára is, illetve az olajos részvények is tovább fognak tudni emelkedni. A részvényeknél azt lehet látni, hogy a értékeltségek még mindig egyáltalán nem magasak, sőt, bőven az S&P 500 átlag P/E-je alatt vannak. A második legjobban teljesítő szektor az a ingatlanos szektor volt. Itt az ingatlan befektetők, ingatlan építők és hát még a barkácsáruházak is nagyon szép teljesítményt tudtak elérni. Ez köszönhető volt egyrészt annak, hogy ugye az inflációtól elkezdtek megijedni az emberek, és hát biztosabb befektetéseket kerestek. Ugye az ingatlan az az egyik olyan, ahova ilyenkor menekülni szoktak az emberek. Továbbra is ugye nagyon olcsón lehet hitelt felvenni, tehát az is segíti a szektort. Illetve van egy elköltözési hullám Amerikában. Ugye a koronavírus alatt elindult az, hogy nagyon sokan a nagyvárosokból inkább a külvárosba, illetve kisebb városokba költöznek, a nyugisabb életet keresik, úgymond, illetve azt is lehet látni, hogy azokból az államokból költöznek el, ahol nagyon magasak az adók, és olyan államokba költöznek, ahol pedig vagy nincsenek, vagy nagyon alacsonyak. Tehát például New Yorkból és Kaliforniából nagy kiköltözést lehet látni, Floridába, Texasba, meg Nevadába pedig nagy bevándorlást.
És hát részvényeknél ez úgy néz ki, hogy a legnagyobb ingatlan befektető cég, a Simon Property Group, az 90%-ot tudott növekedni 2021-ben, de az építő cégek is nagyon szépen szerepeltek, a Toll Brothers 70%-os pluszban zárta az évet, a Lennart pedig 55%-os pluszban, és a legnagyobb barkács áruház, a Home Depot is 55%-ot emelkedett. Ezek után pedig a bankok, illetve pénzügyi cégek voltak a harmadik legjobban szereplő szektor. Itt is azt lehet mondani, hogy továbbra is jók az értékeltségek, erős helyzetben vannak a bankok, tehát kitarthat a 2021-es teljesítmény 22-ben is, illetve ugye ha érkezik a várt kamatemelés, akkor az is ugye pozitívan fog rájuk hatni. Itt a legjobban szereplők azok a Wells Fargo, illetve a Goldman Sachs voltak. A Wells Fargo az 61%-ot emelkedett, a Goldman Sachs pedig közel 50%-ot. És akit még szerintem érdemes megemlíteni, az a Tesla. Ő nagyon jól mutatja azt, hogy az előző év győztese az a következő évben is jól szokott szerepelni. Ugye a 2020-at azt egyértelműen ő dominálta, több 100%-os emelkedést ért el, és 2021-ben is sikerült 45%-ot emelkedni a Tesla részvénynek, úgyhogy ő is azért a csúcsához képest alacsonyabban zárta az évet. És hát azért is említettem még meg őket, mert most a hétvégén jöttek ki a friss negyedéves eladási adataik. Sikerült nekik az elemzői várakozást nagyon túl teljesíteniük. 308.600 autót adtak el, az elemzők pedig csak 260.000-re számítottak. És ez azért is nagyon érdekes, mert így az évet egy 90%-os növekedéssel zárták. Az autós szektorral szemben, aki pedig stagnált, nem nagyon tudtak több autót eladni, és még a 2019-es évhez képest mindig 10 millióval kevesebb autót adtak el világszerte. Ez ugye főleg a chip hiánynak köszönhető. És hát a Tesla-nál is azt lehet mondani, hogy nem úgy néz ki, hogy ez a növekedés csökkenne, illetve ha azt nézzük, akkor igazából két modellből jött össze ez a közel 1 millió eladott autó, a Model 3 és a Model Y modellekből. Itt ugye számíthatunk arra, hogy lesznek további modellek, például ugye a pickupjuk, illetve gyárból is csak kettő működött, a kaliforniai és a shanghai, ami egy friss gyár, ebből is terveznek kettő újat beindítani a 2022-es évben, az egyiket Austin, Texasba, a másikat pedig Berlinbe, Németországba. Uh-huh. Az nem zavarta a Tesla részvények tulajdonosait, hogy félmillió autót vissza kellett hívniuk problémák miatt? Köztük ugye a Model 3-asból is jó párat? Hát ugye a Tesla fanatikusok azt mondják, hogy ez úgymond normális dolog, mert a tradicionális autógyártóknál is ez előfordul, igen. Nagyon sűrűn előfordul, ugye? Tehát a Fordnak is nem egyszer kellett több millió autót visszahívni az elmúlt években. Illetve hát ez ugye egy elég friss hír, úgyhogy még nagyon nem árazódott be teljesen szerintem a részvénybe. Hát ugye a értékeltsége az nagyon magas a Teslának, hogyha a tradicionális autógyártókhoz hasonlítjuk, viszont nagyon sok kisebb cég megindult a 2021-es évben, és ha azt nézzük, hogy egy Lucid vagy egy Rivian ugye nulla bevétellel és pár száz darab eladott autóval elérte a 100 milliárdos kapitalizációt, akkor a tisztán elektromos autós részvényekhez képest már úgymond alul értékelt is a Tesla, vagy jó értékeltségen forog. Uh-huh, uh-huh. Azt szerintem még érdemes elmondani, hogy speciális területeken, például a járványhoz kapcsolódó papíroknál azért ez óvatosan kell kezelni, még sokkal óvatosabban, mint egyébként más szektorokban ezt a év nyertesei tovább gurulhatnak, mert ahogy a tavaly évben ugye voltak ezek a nem tudom mi, a stay at home stocks, tehát ez az otthonmaradással kapcsolatos részvények, ők akár át is fordulhatnak, tehát irgalmatlanul nyert a Zoom például tavaly előtt, és tavaly már azért egyértelműen lefelé ment. És a vakcinagyártók. És a vakcinagyártók, meg a tavaly évnek a nagy nyertesei, de az év vége felé már ők is egyértelműen és nagy mértékben estek, és hát hogyha a járványhelyzet javul, akkor ez korán sem biztos, hogy jó évük lesz idén, nem? Hát igen, az ugye egy speciális eset volt a tavalyi év, tehát úgymond speciális győztesek is voltak, de azért az idei évben, akiket kiemeltem, az olajszektor, az ingatlan, illetve a pénzügyi szektor, azok várhatóan jövőre is jól fognak szerepelni.
Uh-huh. Oké, okay. Jó van, nagyon szépen köszönjük. Örülünk, hogy ezt elmondtad, de szép napot, jó munkát neked is. Köszönöm, nektek is szép napot, sziasztok! Szia, szia! Lakatos Istvánnal, az Erste Befektetési ZRT USA Desk üzletkötőjével beszélgettünk. Minden attól függ, mi történik a csengő előtt. Before the Bell, a millás reggeli amerikai piaci rovata hangzott el. Nos, Szóler Andi jön a hírekkel, aki itt ül, végig élvezte a tőzsdei összefoglalót. Igen, nagyon élveztem. Melyik részét? Az összeset. Az összeset. Nem egy befektető nagyon. Típus. Nem. Dehogy nem. Andrea, kerülje a kockázatot. Abszolút. Igazad van. Pénzügyekben legalábbis. Is. Mert, mint tudtuk, szenvedélyes kártyajátékosról van szó. Aki, hogyha kerülné a kockázatot, akkor nem lenne oly sikeres a kártyajátékban, mint ahogy arról beszámolt műsorunk kezdetén. Úgyhogy biztos vagyok benne, hogy nem idegen tőle a kockázat, de majd részvénypiaci kockázatokkal is megbarátkoztatjuk, de csak a hírei után. Műsorunkban termék megjelenítést hallhattak. Hírek a 90.9 Jazzin. Történetének legerősebb évét zárhatja a lakossági hitelpiac. Elindulhatott Magyarországon az új koronavírus.